fekete-piros csütörtök és vasárnap délután, amikor kimenős a lány, fekete-piros-fekete táncot jár, a járda szöglete. Akár a kéz, ha ökölbe kékül, zene szó, ének szó nélkül, egy pár lány, két pár lány, fekete-piros-fekete táncot jár, a járda szöglete. Kolozsvári telefonház, 100 az ablak, egyen sincs rács. Kiben jár a világ rajta, de azt senki nem láthatja. Fekete-piros, fekete táncot jár a járda szöglete. A magnó súrog így, amikor hangtalan másol. Sír a csizma, sír a szédítő tánctól. Tatár öröm, magyar bánat, megszöktették a rózsámat, ha megnyerte, hadd vigye! Fekete-piros, fekete táncot jár a járda szöglete. Mint ha járnánk tutajon, billegőn, járnánk süllyedő háztetőn, alámerülő szigeten, úszó, koporsó födelen. Feje fölött neonág, csupa virág a világ. Ecet ég a lámpában, ecet ég a lámpában. Anyám, anyám, édesanyám, gondot, miért nem viselsz reám? Fölfölobban egy-egy dallam, melyet talán csak én, a botfülű hallhatok, akiben kézzel, lábbal mutogatnak a dallamok. Fölfölobban egy-egy dallam, és mint a gyertya a húzatban, kialszik. A Marós partján mandulafa virágzik, fekete-piros, fekete táncot jár, a járda szöglete. Körbe-körbe, majd pörögve, majd verődve. Le a földre, föl az égbe, szembenézve. Sose félre, egy pár lány, két pár lány, fekete-piros, fekete táncot jár. Honnan járják? Honnan hozták? Honnan e mozdulatország? Szétlőtt várak piacáról, csűrföldjéről. Talán még a sátor vagy a gyúrta tüzemelől röptette fel a csípők, csuklók, térdek katapultja. Vagy régebről, 20 000-ből. Még a nyelv előtti ködből teremti újra az ösztön. Akár a szemek mandula metszését. Az anyami szent laboratóriuma. Honnan járják? Honnan hozták? Honnan e mozdulatország? S milyen titkos adóvevők fogják folyton sugározván az egy azon vérésvelő hullámhosszán? Akár a kéz, ha ökölbe kékül, zene szó, ének szó nélkül. Egy pár lány, két pár lány, fekete-piros, fekete táncot jár. A magnó súrog így, s amit ha visszajátszol, koporsó. És megváltójászol.